Jó reggelt, sziasztok! Látszom-e, hallatszom-e? Egy ötöst kérek szépen. Kicsit rendezkedek, és már minden helyre áll. De piros vagyok. Ide teszünk egy ilyet. Most még rosszabb, de nem baj. Oké, na ötöseket kapok. Szuper. Akkor nézzük még egyszer. A Zsuzsi be tud-e jönni hozzánk. Reméljük, hogy minden oké. Oké, hangodat még leveszem, Zsuzsi. Na, sziasztok! Még egyszer köszöntünk mindenkit, és hát nagyon jó tisztán van ma reggel, és hát mit gondoltok, hogy micsoda? Nagyon szeretem az ilyen hogy mondjam, üzeneteket, vagy hogy is mondjam, mert egy modulban lesz majd benne ez, amit most csinálok, csak egyszerűen a csapat mindig megelőz olyan történésekkel, ami egyszerűen lenyűgözés. Hát nagyon nagy tisztem az, illetve nagyon nemes tisztem az, hogy közöljem veletek, hogy a Zsuzsink 2 szintet lépett előre. Tehát, hogy miért mondom ezt el? Azért, mert nem tudom őt követni. Ugyanis az történt, hogy én beírtam a közösbe, hogy gratulálok Nagy Zsuzsannának, aki elérte a Kairos menedzseri szintet. De nem ez történt, hanem közben történtek a dolgok, és még egy szintet előrelépett. Tehát az, amit már beírtam ezelőtt nem tudom hány perccel, kb. 10, az már nem igaz. Úgyhogy dupla, tripla gratuláció Zsuzsinak, és rögtön fölhívtam telefonon, hogy Zsuzsi, igaz, hogy ma tanfolyami napunk van, de föl tudnál jönni, és át tudnád rendezni a napodat, hogy mesélj rólad, vagy magadról, mert mindenki erre kíváncsi. Tehát nem arra kíváncsiak az emberek, hogy itt nyomjuk itt az észtet, és akkor mondjuk, hogy mit csináltok, hanem az eredményekre. Ki az, aki egyetért velem, hogy az eredmények az, ami előre viszik a dolgokat. Ha visszhangos, akkor ma mindjárt levesszük a hangot, és nem lesz vízhangos. Szóval, ha egyetértesz velem, akkor írj be egy 10-est. Oké. És akkor megkérdezzük Zsuzsit, hogy érte el ezt a sikert, mit csinált másképp esetleg, mint amit gondolnának sokan, lépéseket esetleg mond Zsuzsi, hogy betartottad-e, vagy kitaláltad saját magad egy tábortűz mellett, hogy most mit kéne csinálni. Tudjuk, hogy kijutottál Párizsba is már, és mind-mind egy bizonyos technika segítségével, úgyhogy én átadom Nagy Zsuzsinak a szót, nyugodtan mesélj magadról, Zsuzsi, és akkor adom is neked a hangot is. És még egyszer gratulálok itt mindenki előtt, elismerésem, egy fantasztikus ember vagy, illetve hölgy, adom a hangot. Sziasztok, hallotok engem? Jól hallható a hangom? Jó. Akkor még egyszer köszöntelek benneteket, mindannyiótokat, és hát nem is tudom, mit mondjak, annyira boldog vagyok, és hát tudjátok, mi a legjobb? Az, hogy munka mellett értem ezt el. Talán én vagyok az egyik ilyen kivétel, aki dolgozom, és van egy munkám, mellette értem ezt el, és lehet, hogy kérdeznék sokan, hogy hát miért nem hagyom abba a munkámat, mert imádom a gyerekeket, egyszerűen nagyon rossz lenne, ha nem lennék közöttük, mert nekem nagyon sok energiát, meg erőt adnak, meg lelkesedést, tehát nagyon sokat tanulok tőlük, és hogy ezt így is lehet csinálni. Most ezt én lehet, hogy nagyképűen hangzik, de hogy megmutattam, hogy munka mellett is meg lehet csinálni, és mindenkinek a saját ütemében. Hát képzeljetek el egy kislányt, aki egy kicsit különös volt, aki egyedül játszogatott az iskolában, hogyha felszólítottak, akkor így meg sem mertem szólalni sokszor, tehát amit én tudtam, azt sem mertem elmondani. Egy ilyen rövidlat lett, és kész, tehát emiatt nagyon sok rossz jegyet kaptam. Tehát így indultam én el, és most, ahogy az előző videót így láttam, hogy a különcök, a különösek, hát én is egy ilyen voltam. És nem lázadó, hanem csak egy kicsit ilyen más, mint a többiek.
és valóban ezzel én nagyon sokat küzdöttem, hogy nem mertem önmagamat adni, hogy mindig volt egy ilyen problémám, hogy mások előtt beszéljek, és ezt én tudatosan le akartam küzdeni. Amikor felismertem, hogy ezen lehet változtatni, akkor én elindultam azon az úton, hogy hogyan tudok ezen változtatni. És tehát azért kerestem olyan lehetőséget, amivel ezt meg lehet oldani. Talán egy kicsit kivétel az is, hogy nem kimondottan a pénzkereset miatt kezdtem el ezt a tevékenységet, hanem hogy változtassak magamon, hogy a személyiségemen változzak. Ezáltal természetesen változik az is, hogy elindul a magasabb jövedelemszerzés, de ugye, mint mondtam, hogy a gyerekeket nagyon szeretem, és azt választottam, hogy én óvónéni leszek, és hát mellette elkezdtem én MLM üzleteket. De hát ugye tudjuk, hogy az MLM üzletek emberi kapcsolatokról szólnak. Hát megint beleestem abba a problémába, hogy embereket hogyan szólítsak meg, és hogy vajon elfogadják-e tőlem, amit mondok. Hát természetesen nagyon sok kudarcot átéltem, amikor mondták, hogy hát írd össze az ismerősödet, vedd a telefont, kezd el őket felhívni, és hát nagyon-nagyon sok kudarcot éltem én át ezekben az években, de bennem van egy ilyen nagyon-nagyon erős akarat, egy ilyen belső vágy, ami hajt, hogy tanulni, hogy fejlődni. Én a személyiségfejlődést imádom, és hogy hogyan tudom önmagamat jobbá fejleszteni, mert ezáltal tudok adni másoknak is. Nem megmondó akarok lenni, hanem megmutatni a példámmal, hogy igen, lehet változtatni mindenkinek az életén. Most mindenkinek a története egyedi. Az enyém is egy ilyen egyedi, hogy én ezekkel a gondokkal küzdöttem. Én a kommunikációmat akartam fejleszteni, és megtaláltam erre a tökéletes megoldást, ugye, amikor az online iskolába beiratkoztam. És hát természetesen azért találtam ezt meg, mert Vili megismertem így a videói által az interneten, és hát nagyon-nagyon tetszett az, amit ő csinál. És azt mondtam, hogy akkor nekem itt a helyem ebben a közösségben, mert én ezekhez tehát ilyen emberekhez akarok tartozni, akik hasonlóan gondolkodnak, és tudom velük osztani a gondolataimat. És aztán így haladtam tovább az úton. És ugye, tehát ebbe az online iskolában olyan szintre tudtam fejleszteni a kommunikációmat, hogy már én is tudok segíteni másoknak. Abból az állapotból, hogy nem mertem megszólalni mások előtt, videókat kezdtem el csinálni, meetingeket vezetni, és ez annak köszönhető, amit itt kapok ebben a közösségben, hogy éppen beírtam az előbb a közös chatbe, hogy én még ennyi dicséretet sehol nem kaptam, és ennyi szeretetet. És ez olyan csodálatos, mert ilyen környezetben tud az ember változni és fejlődni, a támogató környezet. Ez az, ami nagyon hiányzott, és az a kinti világban nagyon nincsen. Tehát az ember nem lehet kimondani azt, hogy olyan marad, amilyen volt, hanem lépésekben vagy nagyobb ugrásokban tud változni. És hát én nagyon-nagyon köszönöm azt, hogy én idáig eljutottam, és hát Isten vezetett el ide ebbe a közösségbe, és hogy megtaláljalak téged, Vili, és ezt a közösséget. Szóval köszönöm mindazoknak, akik hozzásegítettek ehhez. Köszönöm Vilinek, annak a csapatnak, aki hozzám tartozik. Köszönöm Ibolyának, aki már előttem elérte a menedzser szintet, és hogy ezáltal én 2 tudtam ugrani, tehát mindazoknak köszönöm, akik hozzám tartoznak és hozzájárultak ehhez, hogy ezt elérjem. És szeretlek benneteket,
Én köszönöm, hogy velem vagytok, és hogy általatok el tudtam ezt érni. Minden nap tettem azért, hogy ez megtörténjen, és, és sikerült. És Vili, nagyon köszönöm neked is, mert olyan szponzor vagy, akit mindenki szerintem magának szeretne, mert tényleg vezetsz, mert nem szelíden, nem erőszakkal, és egyszerűen bármikor lehet hozzád fordulni. És ne haragudj, hogyha néha egy kicsit zaklattalak a bajaimmal, és köszönöm, hogy velem vagy, és velünk vagy. Hú, jaj, ettől tudtam, hogy valami hasonló lesz, de nem gondoltam, hogy egy ekkora hatással van. Jaj. Egy 10-es nyomjatok a Zsuzsinak, még egyszer. Én gratulálok, hogy kitartottál ezzel a makacs, csúnya, hogy mondjam, szponzorral, ami én vagyok, mert néha, tudjátok, én nagyon szemét tudok lenni. Olyan szinten, hogy nem mindig azt mondom, amit szeretnétek hallani, hanem azt mondom, amiért sikeressé tudlak benneteket tenni, és hát néha el kell kapni a gramacot, és hát a Zsuzsi tudna mesélni, és nagyon sokan itt ugye biztos egyetértetek velem, hogy néha kicsit szemét tudok lenni, de itt az eredmény, és én hangsúlyozom, nem a popókat kell paskolni az embereknél, hanem vezetni kell alázattal, néha megsértődnek a munkatársak, aztán visszajönnek, és hát ez az eredménye. Úgyhogy még egyszer nagy-nagy gratuláció neked, Zsuzsi, és természetesen folytatjuk tovább a tréninget. Én nagyon-nagyon hálás vagyok mindannyiatoknak, hogy követtek bennünket, csináljuk az életutunknak a kibontakoztatását, és hát még egyszer, Zsuzsi, örülök, hogy itt vagy velünk, és akkor elengedlek, menj a gyerekekhez, mert tudom, hogy a másik szenvedélyed a gyerekek is. Sok sikert, és megígérem neked, hogy még szemetebb fogok lenni veled, de nagyon-nagyon sikeres leszel. Szia, Zsuzsi! Oké. Na, remélem, hogy valamennyire hallottátok a Zsuzsinak a beszédét. Videóról meg tudjátok nézni. Akinél szakadott a hang, vagy szakadozott, arra kérlek benneteket, hogy ilyenkor kapcsoljatok ki ilyen Skype-ot, meg mindenféle torrent oldalakat, megnyitásokat, mert akkor fölgyorsul a gépetek. Oké? Na, akkor most nem vízhangzok, remélem, egy 10-est adjatok, már úgy egyedül nem szoktam vízhangozni. Bár előfordulhat, hogyha kétszer megnyitom én is a termet. Egy 5-öst kérek szépen, hogyha minden oké. Jó. Már egy kicsit olyan elviszes leszek, mert ilyen megfázós vagyok most, de szedek nagyon jó vitaminokat, és igazán nem veszem észre, csak így, ha sokat beszélek, akkor én rekettesebb vagyok. Na, folytatjuk a tegnapi napot, és ugye team building formula, vagy top csapatépítő formula feldolgozása van, és azért szeretném ezeket a modulokat így a nagy közönségnek Magyarországon tálalni, mert szeretném emelni a fényét, vagy a színvonalát a network társadalomnak ezzel a úgynevezett karitatív tevékenységgel, ugye pénzt nem kérünk érte, bár mi nagyon sok pénzt kifizettünk annak idején. Magát a forrást azt nem is adjuk ki a kezünkből, a csapatunk tagjai megkapják ugye a forrást is, de a lényeg az, hogy megpróbáltam úgy átkonvertálni, hogy tényleg érthető legyen. És akkor meg is kérdezem tőletek, hogy valamennyire azért értitek, hogy így reggelente folyamatosan hogyan megyünk bele a csapatépítő formulába, illetve volt már a top producer, tehát top eladói formula. Nyugodtan, hogyha van kérdésetek, akkor mindig fölteltitek természetesen, de próbálom úgy átadni, hogy tényleg ilyen szájbarágos legyen. És közben egy kis humort is viszek bele, remélem nem bánjátok. És akkor kezdjük is el a mai tréninget, mert 15 perc, de nem baj, tehát 15 perc, ez egy arany 15 perc volt, és sokkal többet ér, mint bármilyen tanfolyam, egyébként a Zsuzsinak a sztoria. Szóval tegnap az volt, hogy ugye egy puskázok egy picit ismételjünk, és akkor utána folytatjuk, hogy rá kell épülni a rendszerre saját magadnak. Tehát ez volt az első olyan, ami fölhívtam a figyelmeteket, hogy ne külön-külön mindenkivel ugye asztalmegosztást játszatok. Az első 4-5-nél sikerülni fog, de amikor már van 10, 20, 30, 50, 100 vagy 1000 fő, mint ugye nálam is van,
több mint 1200-an vagytok már, az úgy nehéz lenne így szimultánozni. És itt egy picit megállok, hogy nehogy véletlenül arra gondoljatok, hogy mi nem fogunk segíteni sose, dehogy nem. Tehát épp az a lényeg, hogy mindenkinél tudjunk segíteni, de az alapokat azért érdemes átrágni ugye saját tempótokba, és hogy azért mégis érezzétek, hogy mindig veletek vagyunk. Amikor van persze hozzám is, vagy a Gyulához, vagy a többiekhez kérdésetek, hogy Árpihoz, és ugye a vezetőimhez kérdésetek, akkor ne azt írjátok, hogy ráérsz valamikor, mert akkor az lesz a válasz, hogy nem. vagy rá, de igazán a konkrétumokra kell odafigyelni. Tehát mindig tedd föl a kérdésedet, a privátba is nyugodtan fölteheted, és vagy videóba, vagy írásba, ha lehet, hogy azonnal válaszolunk, de mindenképpen így a VIP vagytok mindannyian, tehát VIP, tudod, nagyon különleges személyiség a VIP, és ha odaírod a kérdésedet, akkor a lehető leggyorsabban fogunk rá válaszolni neked, és a lehetőség szerint személyesen fogunk olyankor, tehát fölhívlak benneteket Skype-on vagy telefonon is, gyorsan megbeszéljük azt, hogyha valahol elakadtok, illetve személyes coachingra is van természetesen mód. Itt nem arról szól a dolog, hogy most már menjen mindenki a francba és csinálja saját maga, tehát nem erről szól a dolog, csak arról szól, hogy amit meg lehet csinálni önműködően saját magad, ez az, ami másolható, és nem az, hogy állandóan ilyen szimultánt, ilyen asztalmegosztásos, telemarketinges őrületet csináljunk. Ezt így értitek-e, egyetérthetünk-e, hogyha ugye igen, akkor mindig írjatok be egy 10-est, mert akkor látom, hogy ezt fogtátok, és mindig úgy megyek tovább, jó? Aki már itt régebben van velünk, az tudja, hogy én így szoktam dolgozni. Oké. Hogyha nem értesz valami egyet, akkor sikítsál, tudod, egy X-el vagy bármivel, és akkor látom, hogy valaki ott nagyon nem ért valamit, és akkor megválaszolom gyorsan, hogy közben úgy próbálok kinézni a chat falra is. Oké. Tehát ráépülsz a rendszerre, egy pici ismétlés, utána ráépíted a szervezetet tagjait a rendszerre, tehát arra a rendszerre, ugye az oktatási rendszer, itt most ez az oktatási rendszer most az én saját weboldalam köré épül, illetve Árpi is segített egy olyan videósorozatokból álló ilyen oktatói oldalt állított elő, amit szintén megkaptok, illetve az én oldalamban is benne van. Ki az, aki tudja, hogy melyik az az oldal, amin ugye az oktatások folynak? Ha nem tudjátok, akkor ugyanaz, amin bejöttetek egyébként, tehát direkt úgy teszem be a linket, hogy amikor ide betaláljátok, hogy azon az oldalon keresztül vezetem ugye a társaságot. Ez is egy technikája a csapatépítésnek, hogy mindent a weboldaladon közölj a csapatoddal. Bármilyen üzeneted van, ezt így remélem jegyzeteltek, tehát bármilyen üzenetetek van, bármit akarsz bárkivel is közölni, mindent a weboldalon keresztül végezzetek. Ezt ilyen rejtett menübe, hál' Istennek, amit mi használunk most, a ProRevelage ugye WordPress sablonja, szenzációs a rejtett menü, nem kell külön ezt most így leoktatni, hogy hogyan kell egy rejtett menüt csinálni, mert ameddig nem publikálod, a menübe nem teszed be, addig rejtett menü lesz belőle, nagyon szuper, nagyon tetszik, és meggyorsítja a munkát. Oké, 10-eseket látok, akkor látom, tudunk menni tovább. Tehát ráépíted a leendő munkatársaidat is a rendszerre. Ez a rendszer, ez ugye úgy van kitalálva, hogy maga a 3-as stratégia oldal, vagy hogyha még nincs harmadik, akkor a 2-es stratégia, vagy hogyha egy stratégiád van, magyarul az az üzleted, amit építesz, bár az is 2-es, mert ugye építed az üzletedet, meg még építed azt is, amivel üzleted. De építed, ezt úgy értitek, nem? Tehát azt azért szenzációs ez az ötlet szerintem, mert amellett, hogy több helyről van jövedelmed, miközben tanulsz, pénzt keresel. Ez egy jó dolog, aki így gondolja, ez egy 10-es adjon már, hogy az jó az, hogy tanulok, közben mutatom, hogy tanulok, és közben még pénzt is keresetek. Tehát akinek ez tetszik, az adjon egy 10-est, remélem, hogy ez így oké. Na most ez a rendszer, amiben mi dolgozunk, nagyon másolható. Tehát a csapatépítésnek az a lényege, hogy másolhatóvá tud tenni, és ugye tegnap ez a harmadik modulban volt benne.
És ennek a rendszernek a lényeg, hogy ugye ráirányítod a munkatársaidat. Ugyanazokat a videókat nézik a munkatársaid, ugyanazon a csapatépítő, illetve eladási videókon mennek keresztül. Őnekik is lesz egy hasonló képük, és egy hasonló weboldaluk is, így duplikálják tulajdonképpen a weboldalt. És most képzeld el, hogyha mondjuk leszeded az én videóimat, én megengedem, tehát én nem vagyok ilyen szemét, ilyen téren, valaki levédeti a videóit. Ez is egy technikája egyébként ennek, hogy nem kell levédetni a videókat, hanem nyugodtan te beillesztheted akár a te oldaladra is az én tanfolyam videóimat, és előtte, a tanfolyam videók előtt nyugodtan beszélsz rólam, vagy arról, hogy mi fog történni, röviden elmondod a tanfolyamon, és így elővezeted, és beteszed. És amikor oda van írva, hogy csatlakozz a rendszerhez, akkor a te linked van benne. Hát nem jó? Hát szuper, nem? Hogy ugyanazt tulajdonképpen lemodellezed, és nálad fognak csatlakozni. Lesz olyan, képzeld el, hogy én eladom helyetted a dolgokat, és becsatlakoznak hozzád. Nem jó? Kinek tetszik ez a dolog? Tudod, hogy végigvezeted a tanfolyamon a jelöltet, az becsatlakozik hozzád. Tök jó, nem? Tehát nekem azért tetszik ez, mert a Dave-nek pontosan ez a módszere, hogy helyettünk elmondott különböző dolgokat, azt észrevettem, hogy így idegen emberek is becsatlakoztak. Aztán rájuk szóltam, hogy miért. Azt, hogy annyira jó volt az a hosszú, hogy coffos ürge. Ja, hozzá csatlakoztam? Szuper! De hát azért csatlakoztam hozzá, mert te ajánlottad. Tehát itt nagyon szenzációs az a technika. Ki az, aki érti ennek a filozófiát, ennek a lényegét? Nem neked kell tulajdonképpen okosnak lenned, tehát nem neked kell, hanem neked egy jó ajánlónak kell lenni, és ez tulajdonképpen ugye a közlekedési rendőr szindróma, ez a Dave-nek a filozófiája. Úgy kiveszem már a hangot a fülemből, most nem kell már. Oké. Tehát ez volt a harmadik, még mindig ismételjük a tegnapit, és ugye tegnap szó volt arról a cserélődésről, hogy ugye sokan lépnek be a hálózatotokba, de folyamatosan így estek is ki emberek. Na most ugye fölhívtam a figyelmet tegnap, hogy te ne keseredj el, meg ne pityeregjél. Azoknak, akiknek menniük kell, azok hagy menjenek. Akiknek viszont maradni kell, azoknak azt meg nem marasztalt, hanem mutasd, hogy te hogyan csinálod a dolgokat, ne nyomjad őket, azt mondja az angol, ne pussoljad őket, hanem mutassál példát, úgy, mint hogy a Zsuzsi előtt is én soha nem mondtam a Zsuzsinak, hogy most Zsuzsi ezt csináld, azt csináld, azt csináld. Ha akarsz pénzt keresni, ha akarsz személyiséget fejleszteni, akkor úgy is megtanulod, hiába mondom én neked, és adjatok már Zsuzsinek egy 10-est, hogy az egész jó kommunikál, nem? Tehát az a kislány, akiről beszélt, az kőkemény üzletasszony lett, nem tudom, láttátok-e, és egy olyan üzletasszony, akiben alázat van. Látjátok, hogy ott a szív, ott van az érzelem, és hát ugye többen vagytok itt a Zsuzsi csapatából, aki esetleg a Zsuzsi csapatából van, az írjon már valamit ugye Zsuzsiról, csak ugye pár szót, hogy én a Zsuzsi csapatában vagyok, és így van, így minden szava igaz a Zsuzsinak, mert ő is ugyanazokat a lépéseket alkalmazta, ráépítette az embereket a rendszerre. Mutatta, hogy melyik videót nézzem meg. Akkor végzett a videóval, akkor ezt csinált tovább, és végigvitte lépésről lépésre. Tehát amikor cserélődés van, akkor ez egy természete a csapatépítésnek, hogy jönnek-mennek az emberek. És aztán észreveszed, hogy egyszer csak az elkóborolt csapattagod, ez csak így visszatalál hozzád. Találkoztatok már ilyennel, hogy sorry, néz ki, hogy tévedtem. Nem lehetne, hogy esetleg újra kezdhetjük egy másik tiszta lappal is. Én nagyon szeretek igent mondani, nagyon-nagyon szeretek megbocsájtani, ugye nem haragszunk sose, csak összezördülünk, és én mindig igent mondok. Oké, gyere, ha meg menni akar valaki, akkor is mondom, hogy oké, miben segíthetek, hogy esetleg, hogyha odamész ahhoz az üzlethez, mert elmész, miben segíthetek neked, mert egyengetni fogom az utadat a videóimon keresztül, attól függetlenül nézzed nyugodtan a videókat, és hát ugye mindig mosolygok, mert mindig visszatérnek ezek az emberek, legalábbis nagyon sokan. Tehát, hogyha ilyet tapasztalsz, akkor ez is egy csapatépítő formulának a lényege, a cserélődésnek a lényege, hogy
soha ne tarts vissza egy embert se. Segítsd annak, mert lehet, hogy csak odáig van a szinkronicitás kettőtök között, de az nem azt jelenti, hogy ő rossz ember lenne, vagy te lennél rossz, meg nem az, hogy ő nagyon-nagyon jó ember, meg te is nagyon jó vagy, hanem van. Ez egy színdarab, biztos tudjátok, színház az egész világ, mondja is Karinti. Ebben játszani kell, és a végén, ugye a színdarab, mikor ugye a függöny szétrebben, akkor mindenki meghajol, és akkor nem haragszanak egymásra. Ez is a csapatépítés, ugye a cserélődésnek a művészetét, ahogy tanítja Dave. Szenzációs. Nem tudom, hogy értitek ennek a filozófiáját. Mert sokan ugye cserélődnek a rendszerekbe, mondja is Dave, hogy például egy 100 000 fős hálózat, az olyan, hát a 8 hónap alatt képzeljétek el, 80% hogy lecserélődik. Maradnak azok az emberek, akik kitartanak, de lecserélődik 80%-a, képzeljétek el. Gondolnátok? És akkor most mit tudom, hogy van 10 fő a csapatodban, és hirtelen 8-an kilépnek, ne csodálkozzál, ezen be kell hozni a számokat, akik behozzák majd az embereket, mondja Dave, illetve be kell hozni az embereket, akik majd behozzák a számokat. Ezt sokáig nem értettem, ezt így lehet ízlelgetni, hogy ez mit jelent, ez cserélődésből van. Oké. És ugye a negyedik, az utolsó, amit tegnap mondtam, a víziód, és meg is kérdezem tőletek, hogy értettétek a víziónak a lényegét, hogy a csapatnak kell, a te csapatodnak kell lenni egy víziójának, hogy mifele megyünk mi. És ugye a 3-as stratégia például az én vízióm, hogy mifele megy a network társadalom, hogy általában mindenki benne van, vagy volt valamilyen üzletbe, de a tapasztalatom nekem személy szerint az, hogy bármilyen hálózatépítővel beszélek, aki már úgy beásta magát a Flowerbe, vagy a Herbalife-ba, vagy bármilyen másikba, akár jól megy, akár rosszul megy, kereső fázisban vannak az emberek. Tehát általában az van, hogy semmi sem biztos. Tehát a biztos az maga a változás mindig, és lehet, hogy te most egy hatalmas, jó menő cégnek a, mit tudom, milyen disztribútora vagy, millionaire team, president team, stb. És egyszer csak így eltörik a hálózatod. Ne csodálkozzál, ha nem alkalmazod a csapatépítési formulát, mert ha csapatot építesz, és hangsúlyozom, nem kifejezetten így elvakultan a cégek, tehát az elvakultság, az nem egyenlő a lojalitással, ezt nem tudom, tudjátok-e. Tehát nem így vakon kell, és akkor csak az létezik, mert az emberek ezt megérzik, és nem így vándorolgatni kell a cégek között, hanem kitartasz a saját céged mellett, mondjuk, de megtanulod azt, hogy lehet ezt egy magasabb szintre emelni. És ez ugye a 3-as stratégiának a középső része, amivel ugye kivisszük az internetre a saját cégünket. Ja, és az a habatortán, ugye, hogy van egy kis program, ami számolgat, és kapsz egy csomó lóvét érte. Ez szenzációs, nem? Ugye remélem ezt így értitek már, lehet, hogy valakinek már ez így unalmas is. Na, eddig jutottunk el tegnap, és akkor egy kicsit megyek, és folytatjuk a mai kurzust, leckét. És az 5., ugye a tegnapit folytatva, csak azért mondom a kijegyzetet, hogy ugye a kultúra, a csapatnak a kultúrája. Nagyon fontos az, hogy a csapat az milyen kultúrát képvisel. Tudjátok-e, hogy az mit jelent a kultúra? Ugye a kultúra az azt jelenti, hogy ugye ez is a vízióhoz hozzátartozik, hogy te milyen irányzatot képviselsz, úgymond. Na most maga az irányzat az nem egy ilyen, sokan összetévesztik a szektánsággal, hogy elvakultan most csak ez a vallás a jó, van, aki ezt mondja, hogy ez a jó, aztán azt mondja, hogy az a jó. Mindenki az egyetemes Istenbe hisz, csak másképp mondja el. Tehát nem ez a kultúra, hanem az, amikor van egy csapatnak egy víziója, afele megy, és hogy mondja Dave, mindjárt mondom, hogy leszedsz bizonyos eszközöket, ami segíti a víziódat, ez a kultúra. Mi ez pontosan? Biztos láttátok, hogy én nagyon szeretem az Abraham X videókat, és nagyon köszönöm Lakos Józsinak, aki fordítgatja ezeket le, mert kicsit az embereknek az agyát ez úgy helyre rakja. Ki az, aki egyetért velem, hogy hallgatod az Abraham videókat, és úgy elég jó úgy helyre rakja. Úgy. Lehet, hogy
hogy most valamilyen rossz paszban vagy a csapatod úgy látja, hogy mit tudom én, úgy te nem engedheted meg magadnak, hogy rossz paszban legyél, csak ha ilyet tapasztalsz magadba, akkor elő kell venned egy kultúrát, amivel kimosod a lelkedet, és egy magasabb szintre emeled. Értitek-e ezt a filozófiát, hogy tudod, úgy egyik reggel úgy kezd föl, hogy tudod így, tudod, keltetek már föl így. Én már elég régen keltem föl így, de én is vagyok úgy, hogy így, tudod. És akkor mit csinálok? Hát nem úgy, hogy oda megy Tindikéz, és akkor ő is visszavázik, hanem oké, akkor hanganyag, melyik az, ami erről szól? Nézzük csak most mi volt, haragot, hogy kell kezelnem, vagy mire jó a sírás, vagy tudom én, tudod, hogy minden ilyen, a kultúrában vannak ilyen szakszavak, vagy címszavak. Észreveszed magadba, hogy féltékenységet észreveszed, akkor hallgatsz egy olyan anyagot, hangsúlyozom a kultúra, ami azt mutatja, hogy te hogyan, vagy valaki hogyan kezelte le a féltékenységet, mondjuk. Ez lehet ugye párkapcsolati féltékenység, vagy üzleti féltékenység, vagy csapattagra észreveszed, hogy féltékeny vagy. És nem az a baj, hogy ha te féltékeny vagy, hanem ha nem veszed észre például ezt. Csak azért mondom a féltékenységet, mert hirtelen ez jutott az eszembe. Akkor előveszel egy megoldás hanganyagot, ha nem tudsz, akkor már én adok neked, és elkezded hallgatni, és magadévá teszed, és hát utána nem úgy mész oda mondjuk a párodhoz, hogy tudod, hanem szia, tudunk egy kicsit beszélgetni, gyere, iszok egy teját, vagy iszunk a teját, mi az, ami esetleg téged bánt, meg tudjuk-e oldani, és akkor tudod, hogy jó hanyat vágja magát a párat, hogy nem hányod le, hanem akkor mit tud, beszélgettek. Vagy egyszerűen így gondolatba is tudsz beszélgetni. Mondjuk reggel fölkelsz, és ugye nem hányod le a párodat, hanem fogod magad, és akkor így gondolatban beszélgetsz vele, mert ha hiszitek, hanem ez így átmegy. Azt mondja Dave, hogy olyan érdekesek ezek a eszközök, a kulturális eszközök tulajdonképpen, hogy szinte gondolatban mindent meg lehet oldani. Gondolnátok? De jó az a magyar, hogy tudod kezelni a problémáidat gondolatban is. El tudsz beszélgetni a problémádról, a leendő ugye emberkéddel, vagy avval, akivel összeszülted a levet, és képzeld el, hogy egyszer csak megoldódik magától a dolog. Így hallottatok már ilyet? Ne higgyél el semmit, meg próbáld ki egy pár alkalommal, alázattal, tisztelettel, alkalmat ugye a megbocsájtás törvényét, meg hogy nem viszem át a másik napba, stb. És nem megyek bele ebbe, mert ez egy kedvenc témám egyébként a megbocsájtás, de ez is hozzátartozik a kultúrához, és hát itt a csapatban azért elég érdekesen lehet ezt gyakorolni. Néha nálam is tudod így tudod, és jaj, mit tanítok, hogy a kultúrát elővenni, jó, akkor kulturálisan így szépen elővesszük a hanganyagot, föltesszük a fejünkre, ennek ellenére is tudunk hibát elkövetni. Például én is követtem el valamelyik nap, hogy szegény Marikánk úgy beírt valamit, mert nem talált, én meg odaírtam, hogy ha azonnal nem vagyunk, akkor már ki van várva a bizti, és utána azt most ez nem kellett volna, és így mondta is valamelyik őtök, hogy Vili, azért nem kellett volna kioktatni a Marikát, és tehát ez is így gyakorlatban mutatom nektek, hogy nem azzal van baj, amikor egy csapatvezető elkövet egy hibát, vagy te elkövetsz egy hibát, mert mondjuk van egy csomó ember a csapatodban, hanem hogyha ezt nem kommunikálod le, és akkor ugye hogy tudod lekommunikálni? Hát úgy, hogy közben helyre rakod magad, mert mindig az a lényeg, hogy oké, rosszul kommunikáltam, most a tűz fölborul bennem, tűztúlsúly alakult ki, például az Ayurveda is egy ilyen kultúra, ezt is érdemes bevinni a kultúrába, a csapatkultúrába, mert ha tudod, hogy te egy tüzes hangulatban vagy, meg csak egy szikra hiányzik, úgy kipattanjon belőled, és lehet, hogy csak egy ártatlan beírás van a chatre, és akkor te meg robbansz és így ráugrasz, mint hogy én is szegény Marikát így leteremtettem, és innen kérek elnézést, de előfordul, és hogyha ezeket a kultúrákat így beviszed a
te személyiséget fejlesztésébe, akkor azt fogod tapasztalni, hogy ezt másolják a csapattagok is. Eddig ezt fogtátok, így értitek-e ennek a részét? Nagyon szeretem ezt a 5-ös modult, mert amikor ugye kultúráról beszélek, akkor itt nagyon-nagyon-nagyon fejleszteni kell a csapatkultúrát. Ugye most volt példa rá, hogy a karbantartás. Karbantartás is. Amikor olyat látsz, hogy nem működik valami, akkor elő kell venni a kultúrát, hogy most mit csináljak, hogy beírok egy jó nagy hülyeséget, hogy nem működik a program, most biztos ez a cég, ez annyira szemét, mert most megy tönkre. Vagy pedig ez jut az eszedbe. Hanem jó, akkor várunk, mi lehet. Itt van az, hogy bizalom a cég fele, a szponzor fele. És vársz, mert tudod, hogy nincs rá hatásod. Ez is a kultúrához hozzátartozik. Ahhoz, amire nincs ráhatásunk, azt ne akarjuk majd cseszegetni, hogy hívjuk fel a kocsarábert a szemét, biztos, hogy nem tudja normálisan üzemeltetni. Hát igazán szólhatott volna. Tudod, így kaptam ilyen csetet, meg gondolom, te is kaptál. De ha csapatban a kultúra konstatálod, oké, most valamit biztos javítanak, be van írva mindig a közös Facebookra, hogy mi történik, bár azért a kapcsolattartást ugye az Andrásék végzik, vagy bármilyen csapatban is vagy, és mindig nem, hogyha a megoldás centrikusra törekszik a csapat, azt mondja Dave, akkor egyszerűen így átveszik ezt a rezgést a csapattagok. Mert ha te megoldás centrikusan írsz be, meg a másik is megoldás centrikus, meg a harmadik is, akkor azt látja egy friss csatlakozott munkatárs, hogy ebben a csapatban tök jó srácok meg csajok vannak. Itt megoldáscentrikusan megy a dolog. És nem fog csodálkozni, hogyha mondjuk nem megy a számláló például. Tehát képzeljétek el, ugyanaz az energia beírni egy rosszat, tehát hangsúlyos kultúráról beszélek, beírsz egy rosszat, vagy beírsz egy jót. Csak minek milyen rezgése megy, és azt a rezgést veszi át a csapat, és innentől kezdve ne csodálkozzál, hogyha van egy friss munkatársad, és akkor te mondjuk beírsz egy olyat, hogy hát figyeljetek, azért nem erről volt szó, hogy most úgy leáll a számláló, vagy mit tudom én. Most tegnap volt hogy kicsit tovább kellett várni, mire ugye az átutalások megtörténtek. Sorry, hát egy technikai cég, de megtörtént. Kész. Tehát nem tudom, ezt értitek, hogy mennyire fontos egy csapatban a kultúra, mennyire fontos az információk egy csapatban. Tehát minél gyorsabban el kell juttatni a csapathoz az információt, ha jó van, ha rossz, mindig információt kell adni. És nagyon fontos a csapatban a türelem. Ugyanis ezt írjátok fel magatoknak, hogyha te egy IT céghez csatlakoztok, akkor az első számú törvényt be kell tartsa türelmet. Tehát egy IT cég, mint a miénk is, és a ProRevel is ugye IT cég, vannak technikai malőrök néha, hogy mit tudom, hogy nem indul be valami, vagy hogy vízhangos a terem, vagy mit tudom én. Tehát erre nem tudsz hirtelen fölkészülni, de ha megoldáscentrikus vagy, akkor látod, hogy például vízhangos a terem. Akkor nem azt írod be, hogy hát figyelj már, ez nem jó, ez szakadozik meg minden, most persze nem így írzátok be, de azt tudhatod, hogy mindig a készülékben van a hiba, a tiédben. Mert hogyha leállítasz egy csomó, tehát hogyha mondjuk nem olyan gyors az interneted, vagy a géped, akkor nem fog olyan frissen, szuperül működni például egy konferenciaterem. Tehát beírsz egy olyat, amivel rombolod a dolgot, mert kezded el, hogy nem az előadóra fognak figyelni, hanem azt figyelj, hogy szakadozik a terem. Persze, hogy megsértődjetek, hogy most így ezt mondom, de egyszerűen az emberi elme olyan gyorsan tud váltani, hogy lehet, hogy épp egy olyat mondott az előadó, ami fontos lett volna számodra, de mi, hogy a negatív erők dolgoznak, és pont egy negatív beírás elvonja azt a 2-3 percet, vagy másodpercet, és nem hallod az információt. Értitek? Tehát például, hogyha ezeket a megoldáscentrikus gondolkodásmódokat átveszi egy csapat, akkor egyszerűen olyan varázslatos dolgok tudnak történni, és nem a rózsaszín ködöt mondom én, mert igenis, amikor baj van, akkor be kell, írsz a szponzorodnak, figyelj, valami nem stimmel.
de a szponzinak ír. Azért van a szponzor. A csapat az azért van, hogy ha valaki, mit tudom én, technikai segítséget kér, tehát a csetek, akkor tudják, hogy van egy csapattársunk, aki megoldást akar, akkor minél gyorsabban segítsünk neki. De egy negatív beírás nagyon tudja az egész csapatnak a morálját rombolni. Ki az, aki egyetért velem ebben, hogy sokkal jobb az, hogyha megoldáscentrikus beírások vannak. Remélem nem bántottam meg senkit most. Oké. Egyébként mindent fölveszek. Tehát itt is például, hogyha szakadozik a dolog, akkor nézd meg, hogy egyébként elmondjam, hogy miért szakadozik? Néha. Elmondjam, hogy miért szakadozik akkor is, ha minden oké. Tudni akarjátok? De ígérjetek meg, hogy nem sértődtök meg. Tehát azért szakadozik a dolog, mert valami nem stimmel. El tudjátok ezt képzelni? Valami nem stimmel ott nálad. Vagy a géped lassú, akkor meg kell nézni, hogy miért lassú a gépem. Hát azért, mert most erre telik. De miért telik ez? Tehát mindig kérdés, hogy az átsz ezt tenni. Miért nincs nekem gyorsabb gépem? Azért, mert most erre telik. De miért telik csak erre? Mert nincs elég pénzem. De miért nincs elég pénzem? Mert nem tudom a teremtés művészetét. Miért nem tudom? Mert nem vagyok hajlandó megtanulni. De miért nem vagyok hajlandó megtanulni? Azért, mert tanulgatom, de nem tanulom. Mert nem teszem megtörténti a dolgokat. Miért nem teszem megtörténti? Hát azért, mert nem töltök elég időt vele. Miért nem töltök elég időt vele? Azért, mert nincs időm. Mert miért nincs időm? Mert hülyeségekkel foglalkozok. Miért foglalkozok hülyeségekkel? Azért, mert engedem, hogy széthúzzanak. És akkor ezt így elkezded göngyölgetni, elkezded megoldani, fölgöngyölíteni, azt mondja a Dave, és akkor egyszer csak nem szakadozik. Tudjátok, nálam hányszor szakadozott annak idején? És elkezdtem így helyrehozni a dolgaimat, egyszer csak így tudtam venni egy nagyobb gépet, nagyobb kamerát, nagyobb, ez nem szakadozik. Képzeljétek el. Ezt nem tudom. De mindenképpen kezded, hogy az van a környezetedbe, ez a kultúra egyébként, az van a környezetedbe, amit te megteremtesz. A belső harmóniát kell megteremteni, meg harmonizálódik a körülötted lévő dolog. Bármilyen furcsa, minden egyes történés az azért, hogy neked jobb legyen, és figyelmeztessen, figyelj, itt valami nem stimmel, jó fele mész, csak ezt meg kell, hogy oldjad. Ez a megoldás centrikus dolog. Oké? Valaki beírta. Bálint Józsi, mire írtad be azt a sok egyest, meg azt a nagyon sokat? Érted, gondolom, hogy miről beszélek. Hangsúlyozom, én mindig olyat mondok, ami nem mindig fog tetszeni, de ha kérdésekkel élsz, azt mondja az Access, imádom a Palacskó művészetét egyébként, és itt hadd ragadjam meg az alkalmat, hogy lesz egy nagyon jó tréninge a Palacskó Andrásnak, ahol erről kifejezetten sokat fog beszélni, elengedés tréning lesz egyébként. Ez is egy kultúra, hogy mennyire ragaszkodsz te valamihez, és milyen jó lenne, ha elengednéd, mint én ezeket a svájci frankolopú hülyeségeket, és milyen megkönnyebbült érzés, amikor így elengeded a kötöttségeidet. Erről is fogok majd sokat beszélni, de ez is a csapatépítéshez tartozik. Gondolnátok? Hogy ugye így is ilyen kultúrát is kell tanítani a csapatnak, és amikor te magadévá teszel ilyen kultúrákat, mint például én az Ayurvédát, vagy ugye Ábrahámék anyagát, vagy hát ugye Dave Woodnak a cuccait, meg ugye Villás Béla, stb. Tehát én körbeveszem magam olyan embereket, Tony Robbins, mestereket választok magamnak, ami alapján tudom a kultúrámat alakítani, és ki tudom alakítani a személyiségemet. Ki az, aki közületek egyetért velem abban, hogy ki kell alakítanunk a saját vezetőinket, tehát inkább úgy mondom a saját kultúránkat, mert ugye választasz mestert, vagy mestereket, de az igazi mester az saját magadba bent van, úgy hívják, hogy Isten egyébként, hogy benned lakozik, csak ezt
segíteni kell. És azt mondják az iratok, hogy amennyire közelítesz Istenhez, ami benned van, olyan szinten fog téged segíteni. Tehát, hogyha te nem alakítod ki a kultúrádat, akkor nem fog Isten téged segíteni. Bármilyen furcsa. Segítene, csak nem tudja, hogy mibe segíts neked, hanem hogy hát nézd te dolgaidat, de most mit segítsek, mert úgyse csinál semmit. Vagy például, hogyha nem alakítasz ki kultúrát, Isten akkor is elét fog tenni olyan dolgokat, amit nem fogsz meglátni. És a legelső dolog azt mondja, amikor a kultúrádat alakítod ki, és ezzel együtt a csapatkultúrát is, hogy olyan embereket vonzol be, akik ugyanúgy teszik helyre a saját maguk életét, és akik helyre tudják tenni a saját maguk életét, mind fizikálisan, tehát mind anyagilag, mind szellemileg, azokat az embereket fogják követni. Ki az, aki egyetért velem abban, hogy ezeket az embereket követik, akik helyre teszik először is saját magukat, és a pénzügyi helyzeteiket. Tehát ezt a kettőt nagyon fontos. Ugye a yin-yang. Hogyha ezzel egyetértesz, akkor egyetértesz azzal, hogy ezzel érdemes foglalkozni. Én nem azért csinálom a reggeli meetingeket, mert úgy osztani szeretném az észt, hanem én is változom, én is hozzá akarok tenni a nagy közös egészhez, hogy lássátok például rajtam a változást, amikor használom azokat az anyagokat, amiket hallgatok. Ugye nekem is vannak mestereim, akikkel beszélgetek. Te is vedd körül magadat ilyen mesterekkel, válaszd meg a mestert, mert azt mondják az iratok, hogy amikor keresőfázisban vagy, akkor megjelenik a mestered. Tehát nem a mester fog téged kiválasztani. Hát hogy jönne ehhez? Itt van a probléma, hogy sok csapatvezető azt mondja, hogy én vagyok a mester. Na most én azt olyan mester vagyok, hogy elkezdem így a szabályok, korlátok, bekorlátozni a csapattagjaimat. Hallottatok már ilyet, hogy így kiállt, és akkor így én vagyok a valaki, tudod? Biztos láttatok már ilyet. Az nem mester, az csak ilyen, hogy mondjam, tehát nem vezető. Tehát a mester az körülveszi magát mesterekkel, és a folyamatban van, tehát innen kapja az információkat, leteszteli, és adja tovább. Tehát átvezeti magán majdnem azt mondtam, az áramot, az energiát. Aki csak megtartja magának az energiát, enyém legyen minden, tudod, és ez mindenben érvényes, az egyszerűen, mivel nem áramoltatja az energiát, el fogja veszteni az energiáját, szó szerint. Láttatok már ilyen úgymond nagy vezetőket, akik szó szerint kiégtek. Tudod, így valamikor azt hitted, hogy az a zseni, meg az a nem tudom ki, és közben meg már sehol nincsen, már a nevére sem emlékszel. De akkor hirtelen ő volt a nem tudom mi. De vannak olyan mesterek, nekem azért tetszik, akik szó szerint halhatatlanok, mert elindítanak egy folyamatot, tesztelik a folyamatot, megtörténté teszik a dolgokat, és tovább adják. Így tovább átengedik magukon az energiát. Most ezt mutatnám így is, hogy fölülről lefele, vagy így, ilyen folyamatba. Mondok példát a Bruce Lee-re, sokszor mondom, hogy ez pontosan ezt csinálta. Akkor ugye a számítás technikájánál maradtunk, az Apple, ugye a megalapítója, Steve Jobs. Mit csinált ő is? Szembe ment a dolgokkal, tehát egy kultúráról beszélünk most, ezért muszáj itt leragadni egy picit, hogy így értse valaki, mert ez a legsarkalatosabb pontja a csapatépítésnek, mert ezt nem teszi valaki magába helyre, de nem lesz csapata, sajnálom. Tehát egoistán nem lehet építkezni. Csak alázattal, tisztelettel és folyamat áramlással, mint hogy a Tai Chi-ba is van, ebben lehet csapatot építeni. Nézzétek meg, hogy bármi történhetett a Steve-vel, bárhogyan támadták a céget, most is van valami támadás ellene, de megy az Apple. Bárhogyan támadták a Bruce Lee-t, hogy nem lehet tanítani amerikaiaknak kínai kung fu-t, most az egyik legnépszerűbb harcművészet a kínai kung fu Amerikában. De ugyanúgy mondhatnám Chaplin-től kezdve a nagy tanítókat, illetve mestereket. Ki az, aki egyetért velem, hogy az ilyen emberek viszik tovább az energiát, a Földnek a létezését, hogy nem tudom másképp mondani. Tehát ők azok, akik viszik.
Tehát tudjátok, hogy azok az ők, azok ti is vagytok? Tehát lehet, hogy te most ott ülsz a kamera túloldalán, és mondod, hogy hát azért én nem vagyok olyan, mint a Chaplin. Hát én azért nem vagyok olyan, mint a Bruce Lee. Nem vagyok olyan, mint a Steve Jobs. Nem vagyok én Tony Robbins. De igenis az vagy. Te ugyanúgy Chaplin vagy, meg ugyanúgy Tony Robbins, mert ugyanúgy meg szoktad nevetetni az embereket, mint a Chaplin. Ugyanúgy harcolni szoktál, csak lehet, hogy nem ütsz oda, mert Bruce Lee se ütött oda, hanem a filozófiát használod. Ugyanúgy mindannyian egyek vagyunk, na ezt akarom magyarázni, hogy ha a kultúrákba a csapatépítő, vagy a vezető beleteszi azt, hogy bárki csatlakozik az üzletbe, az ugyanúgy az én részem, sőt, az is az én részem, aki az ellentáborhoz tartozik. Míg az is az én részem, aki megcsinálja mondjuk az ellenkampányát a te cégednek, képzeld el. És hogyha ezt így tudjátok így magatokkévá tenni, akkor nem fogod majd leszidni a mit tudom én milyen honlapnak a vezetőt, aki támadja a te cégedet. Tudod? Hanem oké, ő neki igaza van az ő szemszögéből, de nekünk meg kell mutatni, hogy mi az igazság. És akkor úgy szépen így, ugye ezt a blogokba leírjuk. Megállok egy picit, ezt úgy értitek? Nem nagyon száraz ez? Mert muszáj ezt megtanulni, mert én amikor erre rájöttem, elmondom nektek a titkot, akkor indult meg igazán a hálózat. Ahogy elkezdtem az ilyen irányú kultúrát fölvállalni, és elmondani a reggeliken, na tessék, akkor kezdettek a problémák. Tudjátok, postás, mindjárt jövök. Egy kis türelem. Na, itt vagyok. Egy 10-est adjatok már, ha itt vagytok. Elnézést. Nem tudom a postás beléptetni még, mert akkor jön egy másik postás. Tehát nem megoldás az, hogy az összes postás bejön. Oké, itt vagytok. Szuper. Tudjátok, miért jött? Hozott nekem egy kis... Tudjátok, ez a szemráztalanító. Úgy hívják, hogy USA dollár. Na. Oké, tehát ott tartottunk, hogy ki az, aki figyelt? Tehát akkor, amikor nyíltan kimertem állni és felvállalni azt, hogy például én milyen anyagokat hallgatok, hogy hogyan rakom rendbe az életemet, egyszerűen azok a munkatársak, vagy családtagok, most már úgy mondom, ugyanazokat az anyagokat kezdték el hallgatni, és ugyanolyan eredményeket értek el. És aztán rájöttem, hogy nekem nem megmondani kell a dolgokat, hanem rávezetni az embereket arra, hogy mit csináljanak. És csak azokat tudjuk rávezetni, akik akarják a rávezetést. És itt van a következő lépés, hogy csak akkor tudod a csapatodat rávezetni valamire, ha a csapattagok azt akarják. Képzeljétek el. Ugyanis vannak ötletek néha, vannak változások néha, de te nem mondhatod meg a csapattagjaidnak, hogy már pedig a változást te csináld meg. Csak akkor fogja megcsinálni egy csapattag a változást, hogyha ő neki ez jó. Hogyha ő ebben jó tudja magát érezni. Hogyha ő azt mondja, hogy oké, ezt a változtatást megcsinálom, minden tekintetben jó dolognak tartom, és akkor elkezdi a hozzá tartozó dolgokat megtörténté tenni, tehát alkalmazni a dolgokat. Mondok erre egy konkrét példát.
ugye elindultunk annak idején egy kalató rendszerrel, ugye még akkor sehol nem volt a Kairos, csináltuk ugye a menedzselését a különböző network cégeknek a Kalatóval. Ugye az Empowernek egy platformja ez. Még sehol nem volt a Kairos, de volt a Kalató, ugye az Empower, akkor volt mindenkinek valamilyen cége, nekem a Herbalife, AP-nek az ASZA, stb. És ez egy ilyen kettes stratégiába mutattuk az embereknek, hogy hogyan menedzseljék interneten a dolgokat. Aztán hirtelen bejött a Kairos, és akkor összeültünk az AP-val, hogy fia AP, ez tök jó dolog, mert van egy cége mindenkinek, nagyon soknak, ugye nekünk a réspiacunk főleg a networkerek, nagyon-nagyon nagy hiánypótlás lehet azzal csinálni, egy megoldást, hogy elmondjuk, hogy mi hogyan építjük online, mondjuk az ASA-t, vagy a Herbalife-ot. Oké, azt mondja AP, ez tök jó, csak az megint nem jó, hogyha mi megmondjuk, hogy már pedig ezzel építsétek, mert ez nem jó. Azt tanította Dave, mutassátok meg. Példamutatással lehet inspirálni. Ki az, aki egyetért velem abban, hogy ha példát mutatsz, akkor aki veszi az adást, az inspirálódik, és követni fog, és megtörténté teszi a dolgokat. Hát mondom, oké, akkor csináljuk azt. Elkezdtünk nagy mértékben kampányokat a saját cégünkbe. Én is elkezdtem a Herbalife-ba mutatni egy csomó terméket, eredményt, rengeteg volt, Árpi is ezt elkezdte csinálni, és ugye nézegettük, hogy kinek hogy megy. Szenzációs volt az eredmény. Egyszerűen hívtak be bennünket, Árpit is, engem is hívtak föl, maguktól regisztráltak az emberek, így néha összenéztünk az Árpival, ez nagyon jó, hát ezt kell csinálni, ezt kell mutatni az embereknek. És akkor jött az a dolog, hogy ugye Kairos. Hát mondom, tudod, nem kell nekem Kairos. Jött a Berman Laci, behúzott a csőbe. Azt mondta, nekem kellene egy weboldal a Kairosba. Na, amikor megcsinálsz egy Kairos weboldalt, mi kell hozzá, ugye rengeteg videóanyag, hanganyag, stb. Kértük el az emberektől, és hát én a legjobbat akarom mindig, és mondom, én úgy csinálom meg a Berman Laci oldalát, hogy az teljesen az ő egyéniségét tudja tükrözni. Én azt akarom, hogy a Laci sikeres legyen ezzel. Hát ahhoz viszont tudnom kellett, hogy mit kommunikálok. Majd figyeljetek, mit fogok ebből kihozni, mert fontos. És akkor megalkottam a Laci honlapját. És úgy, ahogy van, hanyattestem tőle, amikor meghallottam a Kászonyec Ottokár előadását. Ki az, aki látta közületek Ottokár előadását? Akár az elsőt, másodikat, vagy a konferencián bármelyik előadását. Nem volt olyan érzésetek, hogy ez túlságosan szép ahhoz, hogy igaz legyen, de itt baromi nagy pénzeket keresnek emberek. Ugye érzed, hogy mit akarok mondani. Magyarul mondom Árpinak, hogy beszélgetünk, illetve akkor még nem is szóltam az Árpinak, nem szóltam az Árpinak, hanem betettem a 3-as stratégiába, vagy a 2-es volt még, akkor a 3. modult. Na ezt látta meg az Árpi. Azt mondja, basszus, ez nekem is kell. Tehát megint működött a csapaton az, amit itt mutattam én. Úgyhogy leteszteltem, működött, és Árpi be is iratkozott, és fölhívott egy reggeli meeting után, hogy beregisztrál. És utána többit már biztos tudjátok. De ugye a változásról beszélek most, amit mindig leközöltünk nektek így a csapatnak. És utána jött egy olyan változás, hogy az Empower Kalató rendszerét, ugye, ami egyébként nagyon jó, egy más, tehát nem azt mondom, hogy le kellett cserélnünk, csak anyagi okok miatt láttam, hogy ez nem jó a csapatnak, hogy folyamatosan fizetik ugye a havi díjakat, de viszont ha behoznak embereket, akkor már keveset fizetett a cég. Ezt így rájöttem, mondtam Árpénak, hogy ezen változtatnunk kell, és nem tudtuk, hogy mit változtassunk rajta. És mondtam, oké, azt nem csináljuk, hogy a csapat megint költségbe verje magát, rátettük egy ingyenes úgynevezett Weebly rendszerre a kommunikációt. És ez így ment is egy jó 3-4 évig majdnem, vagy 4 évig, nem is tudom. De most azért mesélem ezt a sztorit, hogy így értsd, hogy a változás kommunikációjával mit lehet elérni egy csapatnál. A következő a sztori folytatása, elvették az iVovi termünket, tudjátok, amiben nagyon szerettünk lubickolni, és egyszer csak elvették. Na mi a francot csináljunk? Mondom Árpinak, hogy figyelj, valamit csinálnunk kell, mert ugye hol tartjuk a reggeli meetingeket.
És ott jött be a képbe az, hogy azt mondja, én látok egy olyan cuccot, ez volt a Pro Revelage, ahol van nagyon jó konferenciaterem, és hát ott hasonló, mint a WoW-nál lehet ilyen interaktivitás. Oké, nézzük meg, mennyibe kerül. Ugyanúgy $25, mint a Kalatu volt. Hát mondom, szuper, akkor megint visszaállítjuk a 3-as stratégiát, és innentől kezdve, hát utána hanyaddottuk magunkat, hogy itt van minden, hírlevélküldőtől kezdve minden, és úgy gondoltuk, hogy akkor ezt visszaépítjük, és elkezdjük a 3-as stratégiát. Tehát ez volt a változás. Na most ugye csapaton ez hogy ment végig? Volt, aki egyetértett vele, volt, aki még nem értett vele egyet. Na most ugye ezt a döntését a csapatnak el kellett, hogy fogadjuk. Tehát hangsúlyozom, azért mutatom, hogy ez a csapatépítéshez hozzátartozik, mert fogsz ezzel találkozni, bárhol építesz most csapatot. És mivel lekommunikáltuk a csapatnál, megmutattuk, hogy milyen anyagi, milyen eszmei, mindenféle tekintetben megmutattuk, hogy mit fog eredményezni a 3-as stratégia. Csináltunk erről oktatást, Árpi megcsinálta, ugye ezt már tudjátok, a videókat, stb. És elindítottuk, kész. És az eredmény az, hogy a vártnál sokkal jobb eredményt értünk el, mint gondoltuk volna. De nem mindenki, volt, aki használja, vagy használta a Pro Revelage programot, valaki maradt például a Vilbrinél. De ez nem baj, mert ugye ők így döntöttek, de a csapat morált nekünk meg kellett tartani. És akkor jöttünk arra rá, hogy mekkora erő van a kezünkben, amikor elkezdtek más hálózatépítők különböző helyekről azt mondani, hogy figyelj, nekem is segítsetek már honlapot építeni, meg blogot, meg stb. És miközben ők elkezdték a saját weboldalukat fölépíteni ugye a videóink alapján, meglátták a Kairos lehetőségét. És azt mondják, hogy nekik kell a Kairos, és többen vagytok így, akik így találkoztatok a Kairosszal, mert egyébként soha nem találkoztatok volna lehetséges, vagy nem ebben a formában. De a fura az egészben az, és ezen nagyon sokat mosolyogtunk az Árpival, hogy igazán nem a Kairoshoz csatlakoztak az emberek, nem a Pro Revelage-hez, és nem is máshoz, hanem szerintetek mihez csatlakoztak az emberek? Hozzánk csatlakoztak. Ki az, aki egyetért velem, hogy igenis a csapat az, ami meghozta azt, hogy oké, akkor én most ide akarok tartozni. Ki járt esetleg úgy közületek, hogy igen, jó lenne ez a mit tudom én, milyen cég, amit akarsz vinni, vagy akár a Kairos, de nem merem. Mert mi van, hogyha? Tudod, ugye nem merem. De ahogy megismerted a csapattagjainkat, akár a Zsuzsit, a Beát, a Juditot, a Tóth Erzsőt, a többieket, most nem, hogy véletlenül kimaradjon valaki, és egyszerűen azt mondtad, hogy hát ő benne van, oké, akkor ő lesz az, aki nekem segít, hogyha én elakadok, ő lesz az, akiben bízhatok, mert az a cég akkor valószínűleg jó, mert ő a nevét adta, és utána már belekerültél a folyamatba, és utána láttad meg a nagy képet. Ki az, aki rájött arra, hogy ez nem a Kairosról szól, nem a Herbalife-ról, nem az ASEAN-ról szól, meg nem is a Pro Revelage-ről szól, hanem ez egy sokkal mélyebbre, messzebbre ható dologról szól. Van köztetek, aki rájött már erre? Mert az álmunk az Árpival az, hogy minél több embert fölébresszünk arra, hogy ez a fajta csapatépítés, amit mi végzünk, az egy homlokenyenes teljesen más, mint amit az emberek eddig megszokhattak. És ennek a középpontjában áll, és most értem vissza oda, ahol elindultam, a kultúra. Ugyanis ezt kell legjobban erősíteni a csapatba, a kultúrát is. A csapatban úgy tudod a kultúrát erősíteni, a saját magadba rendet teszel. A saját kultúránkat kell helyre tenni. Ki az, aki egyetért velem abban, hogy igen, oké, most megértettem, nálam van a probléma, nálam kell ki egyenesítgetni a dolgokat, és mivel hogy alapvetően azt mondta Vili, hogy én egy jó ember vagyok, mert egyébként az vagy, akkor olyan úgy képzeld el, mint hogy valaki belelökött volna az iszapos sárba, és kijössz, tudod, ilyen nevetségesnek nézek, mert tiszta, ilyen korom fekete vagy, és csak a szemeid világítanak, mint az ördög, úgy nézel ki. Biztos láttatok már kisgyerekeket, akik így mennek a mocsárba, és akkor nálunk a körös torokon mindig látok ilyen srácokat, mert az iszapba fürdenek, és akkor kijönnek, úgy néznek ki, mint az ördögök.
te is úgy nézel ki néha, én is, mint az ördög, de közben, ha lemosol egy kisgyereket, meg magadat is, akkor ott meglátod, hogy úristen, mekkora gyémánt. Tudjátok, miről beszélek? Haragudtál már a gyerekedre, mert hogy nézel ki, összekoszoltad magad. De amikor így mondja az anyuka neki, hát közben imádja, mert látja, úristen, nekem van a legrosszabb gyerekem, de annyira imádom. Tudjátok, Isten ugyanúgy néz ránk, hogy annyit rosszalkodik ez a mit tudom én kicsoda, de annyira imádom, és imád bennünket, képzeljétek el, és mindent megtesz azért, hogy nekünk jó legyen, és mindent megtesz azért, hogy te jó csapatot tudjál fölépíteni, csak kérni kell, bele kell ízelődni a folyamatba, és visszamenni az alapokhoz, a saját kultúránkat fölépíteni. Eltelt az idő, nem is tudunk tovább menni, nem tudtam ezen átszaladni csak úgy, nem baj, tehát muszáj itt egy picit, mert ez a legfontosabb a csapatépítésnek, a közepébe vagyunk, hogy a saját kultúránkat rendbe tenni, és utána kivetíteni a csapatnak. És a saját kultúránkat ugye úgy lehet helyre tenni, hogyha eszközöket veszek magamhoz. És a legegyszerűbb most az internetben, hogy bármit meg fogsz kapni, bármit meg tudsz tanulni az interneten, csak egyszer akarnod kell, és ugye mostani tréningnek az üzenete, egyik legfontosabb üzenete az, hogy ugye tedd helyre magad, és így mosd le magadról az iszapot, így fejtsd ki magadból ugye a gyémántot, és ne törődj az álomrablókkal, meg ne arra figyelj, hogy most mit nem lehet, meg hogy nem lehet. Az idődet úgy kell beosztani, hogy a központban ez legyen. Oké, bármi volt eddig, erre rakom saját magam, mert nem fogja senki helyetted megcsinálni, ez a rossz hírem. Viszont a jó hírem, hogy egy teljesen varázslatos utazáson fogsz keresztül menni, és van neki anyagi vonzata, mert elkezd áramolni hozzád a pénz is. Oké? Remélem, hogy tudtam értéket adni, és akkor nézem, hogy most van csütörtök. Oké, még holnap itt vagyok veletek. Gyertek, 8 órakor nyitom a termet, rengeteg jó videót föltöltöttem, és ezzel kapcsolatosan gyere föl már 8 órakor, nézed a videókat, bele rezegtetlek a csapatépítő formulába, és folytatódik a következő modul. Sziasztok, az erő legyen veletek is! Szia, Nyisztor Vilmos vagyok, és üdvözöllek a 3-as stratégia oldalon. Hogy mi is a 3-as stratégia? Nagyon egyszerű. Biztos benne vagy valamilyen network marketing cégben. Szeretnéd ezt kivinni online, csak esetleg nem tudod, hogy. És hogy míg a tanulod, hogy hogyan kell kivinni online az internetre az üzletedet, keresel pénzt. Nagyon egyszerű, de elmagyarázom még egyszer egy picit részletesebben. Biztos találkoztál már azzal a problémával, hogy beléptél egy network marketing cégbe, és hát ugye megetted, megittad, vagy fújtad magadra a termékeket, vagy valamilyen pénzügyi konstrukcióval találkoztál, amivel megtetszett, és hát nagyon jó érezted magad ebben az üzletben, ugye használod a termékeket, viszont el szeretnéd adni, illetve szeretnél esetleg hálózatot építeni. És hát ugye mindenkit megszólítasz vele, hogy milyen jó kis üzletben vagy, aztán mindenki ilyen furcsán néz rád, hogy úristen, biztos megbolondultál, megint valami szektába léptél be, nem tudom, ismerős ez a dolog? Hát, hogyha el akarod kerülni ezt, hogy esetleg így nézzenek rád, akkor érdemes ezt megtanulni, hogy hogyan kell megközelíteni az embereket, hogyan kell megmutatni az üzletedet, de nekünk van egy olyan filozófiánk, hogy mi lenne, ha nem te mennél a vevők után, hanem téged keresnének, nálad lobogtatnák a bankkártyát, hogy jó napot kívánok, én vagyok a vásárló, szeretnék beregisztrálni. Ugye jól hangzik. Mikor én először találkoztam ezzel a módszerrel, én is így fölcsillant a szem, és azt mondta, hogy nekem ez kell, mert elegem volt abból, hogy mindenfele futkorásszak, és hajkurásszam az én saját cégembe a vásárlókat. És amikor megláttam azt, hogy tényleg ez egy olyan működő rendszer, amit hogyha lépésről lépésre megtanul valaki, akkor egyszerűen jönnek a vásárlók és regisztrálnak, jönnek a regisztráltak, és nem kell igazán tenni érte semmit, hogy becsatlakozzanak a rendszerbe. Túlságosan jól hangzik, ugye? Hát, hogyha ez jól hangzik, és mégis szeretnéd megtanulni, érdemes
a második stratégiát alkalmazni, ahol megtanítunk téged egy olyan rendszerre, egy olyan lépésről lépésre módszerre, amit ha alkalmazol, akkor egyszerűen tényleg jönnek a bankkártyás emberek és regisztrálnak hozzá. Hogy még a tanulási folyamatban, a tanulási időszakban is tudjál pénzt keresni, csak akkor, vagy csak azért, mert bekapcsolod a számítógépedet, egyszerűen pénzt kapsz. Túlságosan jó az ajánlat, igaz? Én is, amikor rájöttem erre, akkor egyszerűen felajánlkáltam a szobába, pár napig nem aludtam, és hát folyamatosan azon dolgozom, hogy elvigyem én is az emberekhez ezt az üzenetet. De van egy jó hírem, igazán nem kell nagyon futkorászni az emberek után, mert maguktól regisztrálnak, maguktól akarják ők is a problémájukat ezzel a stratégiai hármassal megoldani. Úgyhogy neked semmi dolgod nincs, csak barangolj ezen a weboldalon, ismerkedj egyelőre a rendszerünkkel, kattingass ide-oda, és hát nézd meg, hogy mi a hármas stratégia. Mi minden nap, illetve én és a csapatom veled leszünk, minden reggel 9 órakor vagy tréningünk, hogyha van kedved, föl tudsz csatlakozni. Ha még nincs időd, akkor megnézed felvételről, de minden nap itt leszünk veled, minden nap mutatjuk, hogy mi, hogy oldottuk meg a problémánkat, hogyan keresünk 6 számjegyű jövedelmet minden hónapban, vagy még többet is néha, hát nem néha, hanem egyre többször, és hogy erre tényleg kíváncsi vagy, és eleged van már a sok parasztvakításból, bocs, hogy én így mondom, csak hogy állandóan hitegetnek, hogy hát így csináld, úgy csináld, meg amúgy csináld. Mi úgy mutatjuk meg neked ezt, hogy mi is kint vagyunk a harctéren, mi is ugyanolyan networkerek vagyunk, mint te vagy, és egyszerűen megtaláltuk a megoldást, hogy hogyan tudjanak az emberek hozzánk regisztrálni úgy, hogy közben tanulunk, és úgy, hogy közben bekapcsoljuk a számítógépet és pénzt keresünk. Ha tetszik az ajánlat, kövesd a weboldalt, és találkozunk a következő videóban. Szió!